De ezt például ilyeneket nem tudtam az elején. Tehát, hogyha most vennék új a kocsit, szerintem egyrészt kikérnék véleményt, másrészt megkérnének titeket, hogy megfizetem, csak gyere ki egy napra velem. Volt egy pár hideg zuhany itt a folyamatban. Volt, amikor nagyon el voltam keseredve, és így tényleg gondolkodtam a beszélgetéseink után, hogy most eladni, és akkor megszabadulni tőle. Persze írtózat nagy veszteséggel, Igen. De végül is végigvittük, úgyhogy most már nem bánom. Igen. De jó döntés volt, úgy érzed? Igen, abszolút jó, de mondjuk egy év múlva térjük vissza rá. Jó. Nem élem. Szerintem ugyanez lesz a véleményed, sőt, ha elkezded használni. Szerintem is, és igen, hogy használni kell. Tehát nem szabad, hogy ott álljon a garázsban, mert az nem kifizetődő. Így van, nem azért költött ki rányi pénzt, hogy csak nézegesd, hanem... Szóval utána már ez egy sokkal nyugodtabb dolog kezdődött meg, mert egyrészt 100%-ig megbíztam bennetek, mert látszott, hogy abszolút az elejétől, hogy tudjátok, hogy mit kell csinálni, értetek hozzá, élvezitek is. Abszolút. Ha nem is minden nap, de amúgy általánosságban igen. És akkor viszont jöttek ezek a egyéb dolgokból kifolyó hidegzuhanyok, az autó alja, azt rohadt, a karosszéria az nem volt jó állapotban, ugye rettentő sok alkatrészt rendeltem, mert azokat beszállítottam. Ti sokat beszereztetek, meg gyártottatok hozzá. Igen, egy ponton kérdés volt, hogy vagy hagyjuk az egészet, mert ez akkor volt, amikor a Kubinyi Gáborhoz ugye kerültek egy-két dolgok, vagy az info, hogy néz ki, és akkor igen, a karosszériáról megkapta a képeket a Gábor, meg beszélgettünk vele jó sokat is. Igen, hogy ez itt rettentő sok munka lesz. Igen. Mondjuk azt mondta Gábor egyébként, hogy minden Fulviánál ez van. Tehát ez azt mondja, hogy ez nála nem meglepetés, mert mindegyiknél, ami szépen néz ki, azoknál is megbontod a küszöböt, akkor ez van. Ez egy kicsit azért úgy jól esett. de ezt például ilyeneket nem tudtam az elején. Tehát, hogyha most vennék új a kocsit, szerintem egyrészt kikérnék véleményt, másrészt megkérnének titeket, hogy megfizetem, csak gyere ki egy napra velem. Nyilván csodát te se tudsz tenni, meg van olyan rejtett hiba, ebbe is voltak rejtett dolgok, de biztos, hogy úgy mennék, hogy egy alapos átvizsgálással. Így van, azzal azért egyébként nagyon sokat lehet segíteni, tehát hogy a szakértő, hogy tényleg alaposan rászánja az időt és átnézi, sok ilyen gerebjét el lehet kerülni vele. Hát egyrészt fölemelni a kocsit, nagyon alaposan átnézze alul, másrészt elvinni próbakörre, ahol simán mindent meg kell nézni alaposan, és harmadrészt nem én csinálom, hanem egy szakember. Igen, aki látott már ilyet. Igen. Láthat nagy csúnyaságokat. Igen. Úgyhogy emiatt egy kicsit a újabb kocsi úgy érzem, hogy kevésbé rizikós, mondjuk egy ilyen 90-es évek elejé, vagy ilyesmi veterán, talán, nem tudom, de valami miatt úgy gondolom. Másrészt, igen, egy igazán talán jó állapot tud venni, ami esetleg dokumentáltan már valamikor felújított volt. Talán ezzel ki lehet valamennyire védeni, de azt hiszem ennek az esetek legnagyobb számában ez történik, mint ami velünk. Úgyhogy egy kicsit rá kell állítani az agyadat, hogy ez ilyen. Ami nyilván első autónál, meg én nem vagyok autószerelő, nálam nem volt evidens. Tehát ez... Igen, sokan úgy vannak vele, mint ahogy te is, hogy hát így a piacnak a közepéből választok egyet, ez biztos, hogy jó állapotban is van, meg egyébként nem is olyan drága. Igen. Én már beszélgettem pár emberrel, akik picit tapasztaltabbak nálam, és mindenki azt mondja, hogy inkább a piac tetejéből kell választani, mert az ott igaz, hogy drága, de az valószínűleg jó állapotú, és restaurálni egy autót, főleg a mai árakon, az most már te is tudod, hogy ezt... Csak nálam az volt a probléma ezzel, hogy ugye nem tudtam, hol kötünk ki a végén anyagilag, és most már, hogy tudom, most már belefért volna abba a büdzsébe a drágább is, viszont akkor azt mondtam, én nem fogok erre költeni ennél többet, tehát ott keresgéltem. Most már nyilván tudom, hogy ha ráköltök még annyit, akkor is megérte volna mondjuk a felső részéből választani, vagy ilyesmi. És valószínűleg azzal is foglalkozni kell. Igen, és pluszban még valószínűleg azt is nálatok kötött volna ki. Igen, csak nem másfél évig lett volna itt. Igen, valószínűleg annál is előjöttek volna rejtett dolgok, mert
sohasem biztos. De most az a lényeg, hogy most van egy tök jó autó viszont, hosszú ideig tartott, viszont tudom, hogy ez egy jó, ráadásul megbízhatóan működő kocsi, amit lehet akár napi szinten is lehetne használni. Így van.